Ha Svájcról beszélünk, sokan azonnal azt mondják, rend, pontosság, kemény munka. De ha az ember utána olvas a történelemkönyvekben, és megnézi a korabeli dokumentumokat is, illetve elolvassa, hogy mit mond a nemzetközi sajtó, akkor egy sokkal összetettebb kép rajzolódik ki. És most jön a kérdés. Hogy lett egy gazdag ország? Ebben a videóban elindulunk a kezdetektől napjainkig, és a végén pedig megkérdezzük a svájci lakosokat, hogy mit gondolnak erről a kérdésről. Szerintük mitől lett gazdag Svájc? Svájc 1291-ben jött létre, eredetileg szegény hegyvidéki közösségek szövetségeként, nem volt tengere, nem voltak gyarmatai, nem volt aranya, és évszázadokon keresztül nem számított gazdag országnak. A középkorban az egyik fő bevételi forrása a zsoldos katonák szolgálata volt. Svájci férfiak harcoltak idegen háborúkban pénzért, mert otthon nehéz volt megélni. A 19. században Svájc iparosodni kezdett. Textilipar, óragyártás, precíziós eszközök. Ekkor alakult ki a kép, hogy ez egy megbízható, stabil, semleges ország. A valódi fordulópont a 20. század, különösen a világháborúk időszaka volt. Svájc semleges maradt, miközben Európa nagy része elpusztult. A második világháború alatt Svájc gazdasági kapcsolatban állt több féllel, köztük Németországgal is. Svájci bankok aranyat vásároltak, amelynek egy része megszállt országokból származott, illetve olyan vagyon volt, amelyet a náci rendszer kobozott el. Mondanom sem kell, hogy kiktől és hogyan. Ezeket a kérdéseket a későbbi nemzetközi vizsgálatok feltárták, és Svájc elismerte, hogy nem minden esetben járt el kellő körültekintéssel. A viták hatására kártérítési alapok is létrejöttek. Ehhez hozzátársult a banktitok, amelyet 1934-ben törvénybe foglaltak. Ez hosszú évtizedekig azt jelentette, hogy a svájci bankok nem adtak ki információkat az ügyfeleikről, még külföldi hatóságoknak sem. Ez hatalmas mennyiségű pénzt vonzott az országba. Adókerülők vagyonát, politikailag kényes pénzeket, háború elől menekített tőkét, és olyan családok vagyonát is, amelyekhez a túlélők később csak nehezen vagy egyáltalán nem jutottak hozzá. A háború után Svájc érintetlen infrastruktúrával, stabil valutával és működő bankrendszerrel indult, miközben más országok romokból építkeztek. Ez óriási előny volt. Az elmúlt évtizedekben azonban a banktitok meggyengült, nemzetközi nyomásra adatokat kellett kiadni, és több svájci bank válságba került, vagy megszűnt. Ma már Svájc pénzügyi rendszere érinthetetlen. Sokan ezért ezt mondják. Svájc más országok pénzéből lett gazdag, és a múltja erkölcsileg vitatható döntésekkel terhelt. Mások szerint viszont ez egy okosan felépített stabil rendszer, amely időben alkalmazkodott a világhoz. Mi azért készítjük ezt a videót, mert itt élünk, és gyakran látjuk, hogy Svájcot kívülről nagyon negatívan ítélik meg a kommentekben. Mi viszont szeretünk itt élni, és hálásak vagyunk, hogy ebben az országban lehetünk. Mert egyszerűen úgy gondoljuk, hogy ha az ember egy bizonyos országban él, és folyamatosan látja a véleményeket róla, igenis beszélni kell róla, és megpróbálni a dolgok mélyére ásni, hogy egy picit jobban belelássunk. Most pedig felolvasnék néhány újságcikket, hogy milyen negatív híreket hallani Svájcról a médiában. Ebben a videóban csak 2 pontot szeretnék ezek közül kiemelni. A legnagyobb vízhangot kiváltó negatív esemény a Credit Suisse 2023-as összeomlása és kényszerű felvásárlása volt. Ezt a bankot éveken át sújtották a botrányok. 2022-ben például pénzmosási gyanúba keveredett, mert nem akadályozta meg egy bolgár kokainhálózat pénzmosását. Egy hatalmas adatvédelmi szivárgás 2022-ben feltárta, hogy a bank olyan kétes hátterű ügyfelek pénzét kezelte, akik emberi jogi jogsértésekben vagy korrupcióban vettek részt. És itt most diktátorokról, illetve bűnözőkről beszélünk. Aztán volt egy kémkedési botrány, mert a bank vezetése korábban megfigyeltette saját távozó alkalmazottait, ami súlyos etikai válságot idézett elő. Aztán itt van a semlegesség kérdése is. Például Oroszország Ukrajna elleni inváziója óta Svájcot rendszeresen éri kritikák külföldről. Egyes vádak szerint
svájci ügyvédek és cégek segítettek az orosz vagyonok elrejtésében, vagy a szankciók megkerülésében. Ezután pedig Svájc a semlegességére hivatkozva többször megakadályozta, hogy más országok svájci gyártmányú lőszereket vagy fegyvereket adjanak át Ukrajnának, ami sok nyugati szövetséges értetlenséggel fogadott. Köznyelv szerint egyébként ezek a sorozatos botrányok azt jelzik, hogy a svájci modell átalakulóban van, és nem éppen jó irányba. Svájcot is, mint minden országot, érnek negatív kritikák. A következtetés pedig, amit a legtöbben levonnak ebből, Svájc egy olyan ország, ami a túlélési ösztönből és a semlegességéből kovácsolt gazdasági nagyhatalmat. Most pedig kérdezzük meg az utca emberét, hogy mit gondol ezekről a dolgokról. Eljöttünk most Kurba, és keressünk interjú alanyokat, hogy a kérdéseinkre válaszoljanak. Grüezi miteinander. Entschuldigen Sie bitte, darf ich mal was fragen? Wir machen ein Video von dem Schweiz und ich hätte gerne mal fragen, vielleicht, was denken Sie darüber, wodurch ist die Schweiz reich geworden? Nein, okay, alles klar, danke schön, danke. You are in a hurry, madam? No. We went. Hi, how are you? We went to Tirana in Italy. We stayed okay. there 2 nights. We came back here and we love it. You love it? Yes. What do you think about Switzerland? Why is it so rich? Why it's so rich? Yes. Because in the last couple of years it's changed a lot, the country, from 13th, 14th century. And we are doing now a video from Schweiz, from Switzerland. And we are just asking a couple people what they are thinking about. Because we are living here, maybe you could just to focus several questions or several things what is really important or really curious for you. What's really important for us, it's very clean. Yes. Quiet. It's very safe. Yes. There's no litter, Yeah. no graffiti. In the UK, Relax. there's Yeah. rubbish. Where are you from originally? From UK? From Yes. which part of them? The south. South. Oh, down- okay. Near Bournemouth. Oh, okay. Yeah. Okay. And you would think about that in the UK is not that much safe in the last couple of years? In the cities, no. No, only in the The countryside? countryside's Yeah. fine, but Yeah. the cities, no. Okay. And at night the streets are well lit, so you feel safe. In the UK it seems lots of dark corners. Saving electricity. Okay, I understand. Because we were also several times in the UK, so we did it around in the whole country to Glasgow in the north by car, Yeah. by European. So yes, from yes, car from here, yeah. from the left-hand drive car, Yeah. and then we loved it much. No, we think it's a really beautiful place. Yeah, we're The coming trains back. are very Yes. Yeah. good. You know, You are flying home Yeah. today? from Zurich, yes. Ah, okay. So you are pretty in a hurry just to the train station, huh? Just Yeah. go to the train station. Okay. It was a pleasure to ask you. Thank you Okay. so much. But no, Thank good you. luck- Enjoy. Good luck to your report. Thank but you. We think Switzerland is beautiful and safe. Yeah, we like as well. We've been up on the cable car. Oh, It's amazing, yes. Oh, Yes. yeah. Thank you for your answers. Thank you. problem. Have a good one. Bye bye. Entschuldigung. Darf man was fragen, bitte? Schnell, Willy Pressham. Ich würde gerne fragen, wodurch ist die Schweiz in den letzten Jahrhunderten so reich geworden? Wir sind halt gerade im richtigen Moment neutral gewesen. Was denken Sie, soll Schweiz in die Europäische Union gehören oder nicht? Vielleicht könnte eine EU-Mitgliedschaft auch Vorteile bringen. Srácok, azért tanulságos volt ez a mai napunk is, hiszen azért sikerült jó pár emberrel beszélnünk. Volt egy öreg ember, ahol a felvétel nem működött rendesen. Kicsit együtt a bajunk a technikával, de elmondta nekünk, hogy ő szerint a Svájc az ugye Európa közepén van, és hogy ebből következőleg az Európai Unióhoz kellene, hogy tartozzon, és nem sokára lesz egy választás is, ahol arról fognak szavazni, hogy ugye lejár az Európai Unióval, az Európai Közösséggel a szerződésük, és azzal kapcsolatban lesz most egy választás megint, hogy hogyan tovább. És ő meg van róla győződve, hogy az Unióhoz kellene, hogy csatlakozzon az ország. Na most hát erről már ugye bizonyos formában többször szavaztak itt a svájciak. Nem mindig ugyanaz volt a kérdésnek a lényege, de a végkifejlet az tulajdonképpen ugyanaz volt. Ugye feltettük a kérdést neki, hogy mitől ilyen gazdag az ország, és hát elmondta, hogy ugye a bankrendszer, rengeteg országnak a gazdag emberei ide hozzák a pénzt, illetve ugye az ország
illetve az ország kimaradt a háborúkból, ide menni kitette ki mindenki a világszínvonalú bankrendszer miatt a pénzét, illetve hogy rengeteg svájci költözött külföldre, összegyűjtötte a külföldi tudást, illetve vitte a svájci tudását, ezáltal megismertette más országban az ő kultúráját, az ő szaktudását, és aztán visszajött ide Svájcba, külföldön céget alapított, és aztán pedig innen Svájcból igazgatják a különböző svájci nagy cégeket. Aztán pedig ugye jártunk Liechtensteinben, ahol nagyon nehezen tudtunk emberekbe botlani, azért egy pár szösszenetet sikerült felvennünk, de az a másik videóban lesz majd benne, hogy ott hogy jártunk, illetve hogy hányszor kellett próbálkoznunk, hogy végre valakit szóra bírjunk, ha egyáltalán szóra tudtunk bírni. Szóval nagyon tanulságos volt ez a mai videó is. Egy nagyobb városba látogattunk el, amúgy Graubünden kantonba, Kurba, és ott már érezhetőbb volt ez a kicsit távolságtartás. Ugye korábban egy kisvárosban interjúztattunk meg embereket, és ott azért mondjuk úgy, hogy inkább lehetett őket szóra bírni séta közben. Itt a nagyobb városban már annyira nem, már siettek az állomásra, siettek a munkába, látta, hogy meg akarod szólítani, és inkább elment a másik irányba, szóval voltak ilyenek is, de hát ez ezzel jár. Szóval, hogyha tetszett a videó, illetve ti el tudjátok mondani a videó témájáról a véleményeteket, akkor megtettetek itt a komment szekcióban, és a következő részben találkozunk. Sziasztok! Ciao, ciao! Just like a shooting star turns into dust.